Ezt a két Pannoniát szeretném nektek bemutatni. A Bordeaux 1963-as T1-es kiadású, nagyfékdobos, a háttérbe levő Pannonia 1968-as, egy T5-ös Pannonia. Én ezt nem agyon restaurált, ez csak állapot megőrzés, illetve a műszaki vizsgákon megfeleljen. Ezt 2026-ba kezdtem el állapot megőrzést csinálni rajta. Most 2026. 6. hó és 9-én szeretném vizsgáztatni a feketét, a T5-ös Pannoniát. Nem tudom a T1-est mikor fogom, de ebbe évben még leszeretném vizsgáztatni. Tavaly ugyanígy két Pannoniát mentettem meg, lepapíroztam, leműszakiztattam. Az is egy T5-ös volt, az 65-ös volt, illetve egy TLF 1961-est. Itt van egy kis jáva, oldalkocsis, ezt is tavaly műszakiztattam. Ez is azóta utak királya, a másik két Pannoniát elcseréltem, eladtam erre a két motorra, illetve ráfüzettek. És így lett még plusz két Pannoniám, amit szeretném ebbe a évbe, 6. hó 9-én leműszakiztatni a fekete Pannoniát. Ezt mondtam, én nem restaurálok, állapot megóvást csinálok. Autókor ezt is láthatja, hogy ilyen típusok is voltak, illetve ilyen motorkák. Ezzel búcsúzom, mindenkinek jó utat és kellemes hétvégét kívánok az egész évben.